Згинуть наші вороги.
дороженькі, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Adi Endre, Esze Tamás komája. Gábor fiam, Bécs. Oda is van lőve. Őrsejányom a Krisztusé, papok szeretője. Morva grófé földem, asszonyom a sírban. Menjünk, menjünk Munkács felé, már elegeség. Nincsen a világon, nem maradt már semmi. Esze komám, ideje már Rákócziért menni. Magyar bolondoknak bolond útját járom. Bécsi Lator lett a fiam, Kapcéd a jányom. Váradon gyaláznak, Bécsben kinevetnek. Ciberén élt Esze komám, mondok egyet kennek. Urak, papok, döjfét, im eleget tűrtünk. Gyomrunkba a sok bánatot már eleget gyűrtünk. Rákóczi, akárki, jöjjön valahára, kígyóinknak Esze komám, lépjünk a nyakára. Köszönjük szépen Martinovszky István nyíregyházi tárogató művész játékát, Takaró Mihályt és a Pest Erzsébeti Református Egyház kórusát. Köszöntjük itt most, akik ma érkeztek a városba, és nem tudván a rendezvényről is elvállalták azt, hogy együtt közösen énekelnek ezt. Illetve köszönöm Balogh Dávidnak, Beregszász Szívetlen Gábor Magyar Gimnázium tanulójának a szavalatot.
Tisztelettel és szeretettel köszöntöm mai szoboravató ünnepségünk résztvevőit és kedves vendégeinket. Tóth István főkonzulát, Zagyva László művész urat, a Mászobor alkotóját és feleségét kérdezzük. Való Géza művész urat, a szobor kivitelezőjét Nyíregyházán. Dalmai Árpád urat, a Beregszászélt Alapítvány kuratóriumának elnökét. Szabó Vilmos urat, a Magyar Országgyűlés képviselőjét. Sóber Ottó és dr. Duzsály Miklós urakat, Beregszász város díszpolgárait. Beregszász testvérvárosai küldöttségeinek vezetőit és tagjait. A Rákóczi Szövetség Nyíregyházi és Kisvárdai szervezetének képviselőit. Gajdos István urat, Beregszász megyei jogú város polgármesterét. Kincs Gábor alpolgármester urat. Orosz Ildikó úrvölgyet, a Kárpátaljai II. Rákóczi Ferenc iskolai vezetőjét. Az Ukrajnai Magyar Demokrata Szövetség, a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség, a Beregvidéki Magyar Kulturális Szövetség megjelent képviselőjét. Podkárpát-Rusz Ruszin Szövetség képviselőjét. A Rákóczi Szövetség kárpátaljai helyi szervezeteinek képviselőjét. Beregszászi Petőfi Sándor nyugdíjas tagjait. A Rákóczi Szövetség Beregszászi városi szervezetének tagjait. És minden kedves vendégünket, akik megtisztelték szoboravató ünnepségünket. Felkérem Tóth István főkonzul urat, Zagyva László urat és Dalmai Árpád urat, hogy elkezdik a szót. Felkérem Tóth István főkonzul urat, hogy tartsa meg szoboravató. Kedves vendégek, tisztelt beregszásziak! 1703. májusában 3 beregi településen, Beregszászban, Váriban és Tarpán Eszé Tamás kibontotta a Kuruczuk zászlaját. Történelmünk során mindig olyan események ismétlődtek meg, hogy dicsőséges szabadságharcaink leverettettek. De a vereség következménye az önösszeszedés volt, valamint a további haladás. Beregszász városában sok szobor van, amely múltunkra, a magyar múltra emlékeztet. Ezek közé most bekerül Eszé Tamás szobra is, aki kibontotta a szabadság zászlaját. Úgy gondolom, hogy zászlóbontással, jelképes zászlóbontásokra napjainkban is szükség van, hiszen a magyar érdekvédelem az rendkívül fontos itt Ukrajnában, Kárpátalján, tehát van elég tennivaló a mai korban is. Ezekkel a gondolatokkal köszöntöm a jelenlévőket. Köszönöm szépen! Felkérem Dalmai Árpád urat, a Beregszászélt Alapítvány kuratóriumának elnökét, az Eszé Tamás Mászobor létrehozásának kezdeményezőjét, hogy adja át az alapítvány és az adományozók nevében a műalkotást Beregszász városának. Tisztelt polgármester úr, kedves beregszászi munkatársai! Fogadják szeretettel Eszé Tamás mellszobrát, amelyet a Magyarországon élő beregszásziak ajándékozzák szülővárosoknak. Köszönöm szépen, ők fogadják és óvják egy. Köszönöm szépen! Felkérem Gajdos István polgármester urat, hogy vegye át megőrzésre a szobrot és tartsa meg ünnepi beszédét. Mit mondja István?
Köszönöm szépen. Fikruzul úr, polgármester és képviselő, hölgyek, illetve urak, kedves beregszáziak és egykori beregszáziak, hölgyeim és uraim, barátaim! A Rákóczi szabadságharc és általában a magyar nemzet szabadságáért folytatott harcok történelmét vizsgáljuk, akkor kitűnik, hogy abban különleges helye van Beregszáznak. Dicső elődeink ugyanis több alkalommal is történelmet írtak itt városunkban. Esze Tamás például 1703. májusában bontotta ki a nagyságos fejedelem zászlaját, és olvasta fel kiáltványát. Nos, így vált a Rákóczi szabadságharc bölcsőjévé Beregszász, illetve a Beregvidék. És íme ma az egykori beregszásziaknak, a Beregszászért alapítványnak, a város önkormányzatának, a Rákóczi Szövetségnek és az UMDS-nek köszönhetően több mint 3 évszázad múlva visszatért ide Beregszázba a nagyságos fejedelem hűséges brigadéros. Visszatért, hogy hirdesse, hogy él a magyar szó és a magyar szellem itt a Kárpátok lábán. Visszatért, hogy emlékeztessen bennünket arra, amit az általa pontosan 308 esztendővel ezelőtt kibontott zászlaj és hirdetett Istennel a hazáért és a szabadságért. Legyünk hát hülyek ezekhez az örök értékekhez. Legyünk méltó utódai a nagyságos fejedelemnek, Esze Tamásnak és a Köszönöm a tiszteletet. Felkérem Zagyva László urat, hogy adja át a szoboravatás emlékélményt megőrzésre Sepa János úrnak, a Beregvidéki Múzeum igazgatójának. Felkérem Csobolya József urat, a Rákóczi Szövetség Beregszász városi szervezetének elnökét, történészt, tartsa meg emlékező beszédét. Tisztelt honfitársaink, kedves beregvidékiek, kedves vendégek! Történelmi esemény résztvevői vagyunk ezen az ünnepi összejövetelünkön. Ez a nap remélem aranybetűkkel fog bekerülni Beregszász város krónikájába. Városunk több mint 900 éves történelmének fontos eseményére kerül sor ezen a mai vasárnapos ünnepségen. Beregszász városa, mely város eddig is azzal büszkélkedhetett, hogy a legtöbb magyar vonatkozású szoborral, domborművel és emléktáblákkal rendelkezik Kárpátalján, mai nappal egy újabb melcsoborral fog gazdagabb lenni, mert még eredetileg 1993-ban terveztünk felavatni, de hál' Istennek most sor kerül rá. 1987-ben városunkban lett felavatva egész Kárpátalja, első magyar vonatkozású emléktáblája, a mai Illyés Gyula Magyar Nemzeti Színház épületépítő és Petőfi Sándor beregszászi tartózkodásának emléket állító dombormű. Hála az Istennek azóta itt a szomszédságban mögöttem szobra is áll Beregszászban nagy nemzeti költőnknek, melyet nemzeti ünnepünkön 1991. március 15-én avattak fel, de szobra van Kossuth Lajosnak, Szent István királyunknak mögöttem, Bethlen Gábor fejedelemnek, Illyés Gyulának,
a Rákóczi Ferenc nevét viselő tanárképző főiskola egyik folyosóját pedig Rákóczi Ferenc és édesanyja Zrínyi Anna szép szobor egészíti. A kórház udvarán pedig előttem áll Duzsai Miklós doktor úr Beregszász díszpolgára, főleg az ő munkálkodásának köszönhetően Linner Bertalan sebész professzornak áll egy szép melszobor. És még nem is említettem azt a több tucat emléktáblát, amely a városunkban élt és városunkhoz kötődő személyiségeknek állít emléket. Mai nappal 2011. május 21-ével újabb szoborra leszünk gazdagabbak. Esze Tamásnak, a Kuruc brigadérosnak állítunk szobrot, aki 1666-ban született a mai Szabolcs-Szatmár megyei Tarpán, a község Kandia nevezett részében egyszerű jobbágyparaszt családban. Családja sorsán könnyítsen, már fiatal korában sót vásárolt és ökrös tekéren fuvarozta mindenfelé, azzal kereskedett. 1703-ban ő vezette a szegény legények küldöttségét, amely a Lengyelországon tartózkodó Rákóczi Ferencet meggyőzte a szabadságharc megindításának szükségességére. Rákóczi Ferenc Esze Tamással küldte Magyarországra az 1703. március 6-án kelt felkelésre szólító kiáltványát, gyalogezredet bizott rá, ezután kezdték nevezni talpasok vezérének. Ebben a minőségében 703 folyamán Tiszántúlon 704-705-ben, Felvidéken 1705 végétől pedig Erdélyben harcolt híres gyalogezrede. Az elvesztett zsibaui csatából sikerült megmenekülnie. Ekkor kapott a fejedelemtől nemességet a saját és a családja részére. 1707-ben Rákóczi brigadérosra nevezi ki, amely egyedülálló egy jobbágyparaszt életében szülőfaluját, Tarpát, küldöttség is érkezett városunkban, pedig kiemelő jobbágysorból és hajdúszabadságot adományoz Tarpa településnek. Sok csatában vitézkedett Esze Tamás, bátran harcoltak a talpasok addig, amíg ő vezette a sereget. De az úri tiszteknek sehogyan sem tetszett, jobbágyból lett ezredes. A harcukban magára hagyták, az ezredélytől minden felszerelést megvontak, és úgy a jobbágy katonákat visszakövetelték tőle, mert kellett a munkáskéző földesúri birtokokban. A földesurak egyre azt követelték, hogy a jobbágy térjen vissza a kasza, a kapa mellé, vagy ha vissza nem tér, akkor dolgozon helyette a családja. Jelentette és Esze Tamás nagy keserűséggel, idézek a Kuruc Mondák című könyvből. Az ország főrendjei nem akarják a hazaszolgálatában való munkálkodását a jobbágynak, hanem kinek csak a jobbágy fogdosásra van gondja. 1708-ban, 42 éves korában 2 Kuruc csapat békítése közben vesztette életét. Egy Szabolcs-Szatmár megyei népmonda következőképpen írja le a halálát Esze Tamásnak. Amikor Esze Tamás a sereggel Nyitrán táborozott, vasárnapon a kurucok istentiszteletre mentek, de nem együtt mentek, hanem a katolikusok is, a reformátusok is a maguk templomában. Istentisztelet után a két csapat egymással összeszólalkozott. Olyan vitatkozás támadt, hogy csak úgy zúgott, zengett a környék. A vitából verekedés, aztán lövöldözés támadt. Meghallotta ezt Esze Tamás, futott ki a sátrából, kezdte verekedőket szidni, taszigálni a szétlökdös őket. Amíg ő így erősködik, a többi tiszt seregbontó vágyút hozat oda és a verekedők közé lövet. Tudták-e vajon, hogy Esze Tamás ott áll középen és békít a verekedőket? Nem tudjuk. De az ágyúgolyó beleszántott a tömegbe, pusztította a verekedőket és elpusztította Esze Tamást is. Sírva szedték össze a holtakat a kurucok, de még akkor sírtak igazán, amikor Esze Tamás holttestét is megtalálták. Közös sírtástak, azt kővel megjelölték, és amikor mindent elrendeztek, a talpasok ezt mondták. Bármi mind meghaltunk volna, csak az ezredes úr maradt volna élve. Nos, ennyi a szabolcsi monda Esze Tamás halálával kapcsolatban. A szomszédos Tarpán polgármesteri hivatal melletti emlékparkban 1966-ban avatták fel Esze Tamás egész alakos, kezében kardot tartó kőszobrát. Mostantól viszont most már Beregszásznak is van egy Esze Tamás szobra. Van egy Esze Tamás utcájéten nem messze tőlünk. Vagyis a városi postahivatal bejáratánál van egy szép Esze Tamás emléktáblánk is. Szimbolikus értékkel bír, hogy tekintetével arra a térre néz Esze Tamás itt mögöttem, amelyen nagypatronál Rákóczi Ferenc nevét viseli, a tér, ahol mi is állunk itten, és ahol eredeti tervek szerint Rákóczi lovasszobrának kellett volna állni, ott mostan a Szűz Mária szobor áll. Pontosan 308 évvel ezelőtt
talpasok itt holnap lesz 308 éve, itt bontották ki, már elhangzott a prolibertát, az zászlókat, és 1962-ig sokan közülük még is emlékeznek rá, minden népek vezérének, Josip Sztálinnak állt a szobra ezen a helyen. Befejezésül én is szeretném megragadni az alkalmat, és minden résztvevőnk nevében, beregszászak nevében szeretnék megköszönni munkálkodását mindazoknak, akik hozzájárultak ehhez. A szobor most itt áll, és újabb disze lesz a városunknak. Köszönet a szobor készítőjének, Zagyva László úrnak, már említettük, Beregszászért Alapítvány elnökének, Dalmai Árpád úrnak, Duzsai Miklós úrnak, és mindenkinek, a Duzsai Miklós úrnak és mindenkinek, akik ezekkel a tettükkel valamilyen is hozzájárultak, hogy a szobor itt álljon a városunkban. Mi pedig beregszásziak mindnyájunk nevében ma van Ukrajnában az Európa nap, ha Európába akarunk menni, gondolom, hogy vigyázni, fogni fogjuk ezt a szobort. Ne történjen olyan eset, ami nemrég történt Ungváron, Petőfi szoborral és Beregszászban, és éppen ezért megígérünk, fogni fogjuk, vigyázni fogjuk ezt a szobrot. Mindnyájunk tiszteletére és megbecsülésére. Köszönöm, hogy meghallgattuk. Felkérem Nadvál Ádámot, a Beregszászi Bethlen Gábor Magyar Gimnázium diákját, tolmácsolja Hácol József úr gondolatait, aki levélben üzent a beregszásziak. Tisztelt ünneplő közönség, kedves barátaim! Szeretettel üdvözlöm mindnyájukat a Rákóczi Szövetség elnöksége nevében ezen a jeles alkalommal, amikor Beregszászon felavatják Esze Tamás mellszobrát. Köszönetünket szeretnénk kifejezni mindazoknak, akiknek a szobor kezdeményezésében és megvalósításában aktív szerepe volt, beleértve a Beregszászi Rákóczi szervezet vezetőit és tagjait. Büszkék vagyunk arra, hogy a Beregszászi szervezet egyike a szövetség legrégebbi szervezeteinek, hiszen 1995 óta végzik áldozatos munkájukat a kárpátaljai magyarság megmaradása érdekében és a rákóczi kultusz szolgálatában. Munkájukat a szövetség központja lehetőségeihez mérten a jövőben is igyekszik támogatni. Ez az év a Rákóczi Szabadságharc lezárásának 300. évfordulója. Büszkén emlékezhetünk történelmünk dicső eseményére, és örülünk annak, hogy emlékezésünk nem csak Rákóczi személyére, hanem harcostársaira is, így többek között Esze Tamásra is kiterjed. Magyarországon múlt esztendőben a nemzetpolitika terén új korszak kezdődött, és új lehetőségek nyílnak a határokon átívelő nemzeti újraegyesítés számára. Ez évben is megrendezzük szokásos ifjúsági táborainkat, amelyre szeretettel várjuk a kárpátaljai résztvevőket is. Nagy öröm számunkra, hogy ifjúsági szervezeti hálózatunk az elmúlt hónapokban 2 kárpátaljai középiskola szervezettel is kibővült. Rákóczi szavaival, mának szóló üzenetével szeretném zárni soraimat. A vallomásokban ezt üzeni számunkra a nagyságos fejedelem. Intelmei a vezetőköz szólnak, de üdvös lenne, ha mindnyájan megszívlennénk tanácsait. Világosíts meg az értelmemet, ó örök igazság, és engedd, hogy beszéljek a fejedelemhez, akiket te irgalmasságot folytán a népek kormányozására szólítottál, akik közül legtöbben azt hiszik, azért emelkedtek ebbe a rangba, hogy kényükre, kedvükre uralkodjanak és élvezzék a világot kellemességéért, abban a hiszemben, hogy ami kedvükre van, azt szabad is tenni ők. Tekints önmagadra, ó fejedelem! Bárki vagy is, és meg fogod látni kötelezettséged legfontosabb teendőit. Téged tett meg Isten a szegénynek, elhagyatottak és árvák, özvegyek és megtiprottak atyává. Ezek tőled várják a kenyeret, az igazságot, a könyörületességet, az enyhülést. Ha tehát Isten szükségszerűen egyedüli tanácsadód, ó fejedelem, csalhatatlan igazság, hogy hozzá kell ragaszkodnod, és hogy az ő szellemének segítségével uralkodj. Isten csak is szeretettől eltelt szívekben lakozik, ezért a szeretet által kell uralkodnod. És most tanácsadóként is a szeretetet adom mellé. Halsz József, 2011. május 21. Budapest. Felkérem Szécsi
nagyszülöttje, Esze Tamás ezredes úr. Nagyon sok ünnepi beszédben hallottam már most azokat a szavakat, amelyeket én is szerettem volna elmondani, és nem biztos, hogy kell ezt újra ismételni, különösen nem biztos, hogy történelmileg. Én egy picit másképp szeretném megközelíteni a mi szülöttünknek, a mi ezredesünknek a szimbólumát. Én egy picit inkább érzelmileg. Én abból a faluból jöttem, ahol ő született, ahol ő élt, és úgy gondolom, hogy az az elismerés, ahonnan ő elért ahová, tehát egy szegény sókereskedőből elért egy szabadságharcnak egy karizmatikus arcává. Tehát ezt, ha valaki emberileg meg tudta tenni, és végig tudta csinálni, befolyásolni tudta azokat az embereket, el tudott menni Lengyelországba egy fejedelemért, egy fejedelmet meg tudott győzni, annak a nagyságát, hogy elhiggyenek azt, hogy vezér kell az emberek elé, mert úgy fog nyerni a szabadság. És tehát nem lehet tovább sanyargatni a népet. Hát ezt, ha valaki ebből a pici faluból, ebből a pici településből végig tudta vinni, azt gondolom, hogy ez ő nekünk. Úgy szeretném volna kezdeni a beszédemet, és most úgy folytatom, hogy ki ő nekünk, ki volt ő nekünk. Ő nekünk ez az ember volt, aki a szegény sókereskedőtől elért a szabadságharc egyik karizmatikusabb egyéniségével. Ezt nem lehet tőle elvenni, ez példaértékű. Ma is nagyon sok Esze Tamás kellene ahhoz, hogy az ország, az együtt közös ország ki tudjuk vinni abból az útból, amely felé haladunk. Isten áldja Esze Tamást, Isten éltesse az Esze Tamás szokott Beregszázba, Isten áldja mindenkit, aki ott van. Felkérem Mikola Bobinec urat, a Podkárpátszka Ruszin Szövetség elnökét, Gens Firelipszima, Rákóczi leghűségesebb népe nevében mondja el ünnepi köszöntőjét. Шестого пар, шестого консул, представители общественных организаций, жителі Берегова, гості. В першу очередь я хочу подякувати за ту честь, яку предоставили Бадярські общественні організації нам, русинам, розділити торжественний момент відкриття пам'ятника цьому великому мадярові Есе Тамашу. Так історично склалося, що мадяри і русини жили в місті більше як 1100 років. І у тяжкі моменти для мадярів при повстанні 1703 року, коли куруци повстали проти Газбургів, русини підтримували своїх братів мадярів у їхній боротьбі. Незадар Ференц Ракоці II назвав русинів своїм ліпшим народом. Теперішній час вказує те, що русини і в радості, і в горі готові підтримувати своїх братів. І ще раз дякую за ваше предложення, і мадяри і русини жили, живуть і будуть жити в місті. Köszönöm szépen! Felkérem Román Attilát, a Beregszászi Bethlen Gábor Magyar Gimnázium tanulóját, hogy olvassa fel dr. Szűrös Mátyás Ideiglenes Köztársaságának Beregszász díszpolgárának üdvözlő levelét. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Kedves barátaim, honfitársaim, polgármesterek! Engedjék meg, hogy az Esze Tamás mellszobrát állítatók egyikeként és Beregszász díszpolgáraként ezúton köszöntsem nagy szeretettel és tisztelettel Önöket az avató ünnepség minden kedves lényegét. Ugyanakkor hadd méltassam külön is Dalmai Árpád és a közelmúltban emlült Benda István érdemeit, akik avatott módon vették kezükbe a szoborállítás és avatás ügyét, és így lehetővé váltunk együtt valósítottuk meg közös szándékokat. Ugyancsak köszönet illeti meg Beregszász megyei jogú városokról. Ebben a szellemben üdvözlöm az Agyva Lászlót, az emlékmű alkotóját is. Őszintén örülök annak, hogy Önök között magam is részt vállalhattam a Beregszászért Alapítvány Esze Tamás emlékét őrző és megörökítő nemes szándékú kezdeményezésében, ami igencsak jól beleillik abba a sokrétű törekvésünkbe, ápoljuk, gazdagítsuk és védjük nemzeti, történelmi és kulturális hagyományainkat, múltunkbecses értékeit, biztos legyen magyarságunk is. Esze Tamás, Tarpai Kovács, második Rákóczi Ferenc újembere és brigadiérosa,
népi kurultság vezetője, olyan legendás és népszerű alakja a magyar történelemnek, akinek a nevét szinte minden kisiskolás magyar gyermek megtanulja és évben tanulja. Ezzel a szuperelmúlással és főhajtással nem csak az Esze Tamás iránti kegyeletünket, valamint történelmi alakjának és hősi szerepének elévülhetetlen voltát fejezzük ki és örökítjük tovább, hanem a Rákóczi szabadságharc egészének, a nagyságos fejedelem hűséges híveinek és harcosainak is emléket állítunk, a 8 esztendős szabadság küzdelmet lezáró Szatmári béke 300. évfordulóján. Önökkel együtt azt kívánom, éljen örökké Esze Tamás emléke a magyar szívekben, és álljon ez a végtelen beszélgetés itt Kárpátalján, Beregszász városában, amely ugyan ma nem Magyarország területének része, de szülőföldje és hazája sok-sok igaz magyar ember. Mert a föld azoké, akik lakják, és akiket a föld évszázadok óta betaglalt. Végül azt kívánom az alkalommal is, hogy legyen béke a földben, és legyen békesség. Budapest 2011. május 21. Dr. Szűrös Mátyás. Fákérem Dalmai Árpád urat, a Beregszász Élet Alapítvány kuratóriumának elnökét, városunk szülöttét, mondja el róla a beszédet. Tisztelt Főkonzul úr, polgármester úr, kedves vendégeim! Nem szoktam leírni a beszédemet, pedig már 7. szobor alkalmásánál vagyok én, és mondok beszédet, és sok emléktáblánál. Most kénytelen voltam, hogy ne legyen parttalan a beszédem, ezért inkább leírtam és felolvasom. Ismét szoborovatóra gyűltünk össze, immár a 7-re, az alig több mint 2 évtized. Engedjék meg, és ne tekintsék szerénytelenségnek, hogy egy személyes vallomással kezdem. Mikor a múlt század 70-es éveinek elején a Vörös Zászló című járási újság munkatársaként megválasztottak a Járási Műemlékvédelmi Szervezet titkárává, elhatároztam, hogy komolyan veszem a feladatomat, és megpróbálok emléket állítani minden olyan híres embernek, akinek köze van városunkhoz. Mert fontos, hogy megörökítsük mindazon jelentős személyiségeknek, elsősorban történelmünk, irodalmunk, művészetünk kiemelkedő alakjainak emlékét, akik valamilyen módon kötődnek Beregszászhoz. Itt születtek, itt tevékenykedtek, sokat tettek a városért, vagy akár csupán látogatásukkal tisztelték meg erődeinket. Nehéz volt a kezdet. Petőfi emléktáblánkra a kerek 15 évig kellett várnunk, míg végre a gáncsoskodások, halogatások után 1987-ben fel tudtuk avatni. Nehéz évek voltak. A szovjet diktatúra félt, mert csak a diktatúra fia a nemzetünk hat. Főleg a nemzet őshatos. Végül sikerült. Ez volt Kárpátaljon az első magyar emléktábla a második világháború. Aztán valamelyest enyhült a légkör. 1989-ben Beregszászba került az első magyar szobor, Díjas Gyuláé. A párdiktatúra ekkor is próbálkozott akadályokat gördíteni, de már nem volt ereje. És most már ott tartunk, hogy a 7. szobrunkat avatjuk a több mint 60 magyar emléktáblán. Alig halkadva a Trianonban elcsatolt területeken még egy város, ahol ennyi magyar emlékművet gyönyörködhetünk. Szerencsére sokan megértették a célt, mellém álltak, segítettek. Elsősorban Ortutai Zsuzsa művésznőt kell megemlítenem, aki emléktábláink domborműveinek jelentős részét álmodta gipszbe, agyagba, teljesen önzetlenül, minden anyagi ellenséghatás nélkül. Nyomban utána Balogh Géza nyíregyházi művészbarátunk neve következhet, aki a beregszászi emléktáblák többségét ugyancsak ingyen öntötte bronzba, és 2 saját domborművével és egy szobrával díszítette a várost. Nem feledkezhetünk meg Kerényi Gyuláról, beregszászi gimnazisták lelkéről sem, aki sajnos már nincs közöttünk, csak bronzportréja néz le ránk a Bethlen Gábor gimnázium faláról. Mindannyiunk szipácsia is sokat segített. Kőművesekre adott az emléktáblák felszereléséhez, sőt 8 emléktábláknak és az elhurcolt Beregszászok temetői emlékművének kezdeményezésére. Köszönet illeti a Bécsi Európa, a Budapesti Széchenyi Társaság, a Szentendrei Móricz Zsigmond Társaság, a Kölcsei Társaság, a Móra Ferenc Kulturális Egyesület vezetői tagjait és önzetlen segítséget kérnek. Ne feledkezzünk meg az Antal kormány külügyminisztériuma, elsősorban Katona Tamás egykori államtitkár, ma a Kárpátaljai Szövetség elnöke támogatásáról, valamint a kőbányai sörgyár egykori Ézsú a szocialista brigádjáról, és annak sajnos már elhunyt vezetőjéről,
Boráros János barátunkról, Beregszász díszpolgáráról. Esze Tamás logunk alkotójának, a nyíregyházi nagyvalászlónak hálásak vagyunk gyönyörű Hunyad emléktáblán kétes. És külön köszönöm dr. Duzsai Miklósnak a gyönyörű szép Linner szobrot kezdeményezni és oroszlány szállata megvalósítását. Többször elmondtam már szobor és emléktáblavatókon, de nem lehet elégszer hangsúlyozni, ismételni. Két szempontból is fontos a múltőrző munkánk. Elsősorban Beregszász, a járás, de egész Kárpátalja magyarsága számára akarunk szentélyeket építeni, ahol időnként egy-egy évforduló alkalmával, sőt, erőt tudunk meríteni identitás tudatunk erősítéséhez, nemzetű érzetünk szilárdításához. Másodszorban az is nagyon fontos, hogy bizonyítsuk a városok új, más nemzetiségű lakosainak. Az egykori szovjet propaganda ellenére nem az úgynevezett felszabadítók hozták el hozzánk a kultúrát, hanem gazdag történelmi, irodalmi, művészeti múltja van Kárpátaljának és szülővárosunknak, amely több mint 1000 esztendéig a trianoni DK diktátumig a Magyar Királyság szerves része. Mellakó Miklós korú nagy szobrásznőésze mondta, emlékművet állítani önvédelem és szellemi életünk igazolása is. Hadd idézem itt Klebersberg Kunót, az első világháború utáni megcsonkított és kirabolt Magyarország egykori vallás és közoktatásügyi miniszterét is, aki tevékenység idején csodát művelt az országban. Idézet. Mert lehet egy nemzetet szegényé, koldussá tenni, de a nemzetben lakozó szellemi és erkölcsi erőket megtartani és gyarapítani képesek vagyunk, akkor a nemzet nincs elveszve, és mindent vissza lehet szerezni. Ezért is tartjuk fontosnak kultúránk szellemi és erkölcsi erő gyarapítását. Még egy idézetet említek. Széchenyi István, a legnagyobb magyar szabadidő. Aki nem ismeri a múltat, nem sejtheti a jövendőt. És nekünk, magyaroknak, ukránoknak, ruszinoknak, szlovákoknak, románoknak, oroszoknak és minden más Kárpátalján élő nemzetfiainak ismernünk kell a valós múltat, az igaz történelmet, hogy ne úszíthassanak minket egymásnak mindenféle kitalált történelmi mítoszokkal, minden alapot nélkülöző mesékkel, elméletekkel. Mert csak így sejthetjük, sőt, építhetjük szebb közös jövőnket ezen a véreláztatott, szabadságharcokkal megszentelt földön, a Kárpát-medencében és a hozzátartozó Kárpátalján. Azt a nemes munkát, amit egykor a Beregszász I. és Gyula Magyar Irodalmi Klub, a KMKS járási szervezete, és legnagyobb mértékben a Beregvidéki Magyar Kulturális Szövetség végzett, most a Beregszászért Alapítvány folytatja, hogy minél teljesebbé tegye múltunk megismerését. Istennek hála, Magyarországnak immár egy esztendeje olyan kormánya van, amelyik odafigyel a Kárpát-medencében kisebbségi sorba szorult nemzettársaink törekvéseire, felvállalta érdekeinek képviseletét és védelmét. Remélhetőleg végképp a történelem sülyeztényére kerül a 23 millió román munkavállalóval riogató liberálbolsék szemlélet, amely arra akart rávenni minket magyarokat, hogy merjünk kicsik lenni. Húnyászkodjunk meg, nem mondjuk el, ha valami fáj. Ellenkezőleg. Széchenyi szavaival élve, merjünk nagyok lenni, hisz nagy a nemzet, gazdag a kultúrája, dicső a múltja. Törekednünk kell a nemzet összefogásra, őriznünk és gyarapítanunk kell kultúránkat, meg kell becsülnünk. Esze Tamásról, Tarpai Jobbágyról, Rákóczi brigadérosáról elhangzott a méltó történelmi megemlékezés. Sajnos sem 1993-ban, sem 2003-ban a Beregszászi zászlópontás évfordulóin nem tudtuk feladni a szobrát. Ám kárpótol bennünket az, hogy az idei esztendőben több a Kuruckóhoz kötődő évfordulónk is van. Esze Tamás 345 éve, második Rákóczi Ferenc 335 éve született, 300 évvel ezelőtt kötötték meg a mindenképpen méltányos és nem megalázó szatmári békét. Várján született volna 1849-ben, majd 1920-ban Trianonban és 1947-ben Párizsban. Végül pedig 1906-ban, azaz 115 évvel ezelőtt hozták haza Rákóczi hamvait Rodoslóból, a törökországi számüzetésből Kossára, hogy aztán sajnos pár év múlva ismét idegen földben nyugodjék saját városát. Bár nem kerek az évforduló, de pár napból emlékezhetünk meg Esze Tamás halálára. Immár említették, 1708. május 27-én pünkösdnapján esett el Nyitránban. Adózzunk tisztelettel a Gens Fidelissimának, nagyságos fejedelem hűséges ruszin népének is, amely osztozott velünk örömünkben és bánatunkban, mindig mellettünk állt honvédő küzdelmeinkben és szabadságharcainkban. Köszönjük!
Még egy szoborra van szüksége Beregszásznak, második Rákóczi Ferencének. Bár korábban kijelölt helyét Szűz Máriának, Magyarország védasszonyának a szobra foglalja el, jól megférnek majd egy ősi városunk történelmi terén, gyönyörű katolikus templomunk mellett, Szent István királyunk bronzba öntött őrző tekintetének sugarában. Végezetül engedjék meg, hogy köszönetet mondja az Agyva László művész úrnak egy csodálatos alkotásért, és azoknak, akik anyagdilag hozzájárultak a melszobor létrejöttéhez. A szobor talapzatánál alapító okiratot tovább a Beregi Hírlap és a Magyar Hírlap mai számát tartalmazó időkapszulát helyezzük el. Az alapító okirat szövege a következő. Kezdjük a Klebersberg idézettel, még egyszer elmondom, mert érdemes megszívlelni. Mert lehet egy nemzetet szegénnyé, koldussá tenni, de ha a nemzetben lakozó szellemi és erkölcsi erőket megtartani és gyarapítani képesek vagyunk, akkor a nemzet nincs elveszve, és mindent vissza lehet szerezni. Klebersberg alapító okirat. Esze Tamás, második Rákóczi Ferenc fejedelmi brigadérosa, a mezőtlábosok ezredese, mellszobrát, az Agyva László nyíregyházi művész alkotását, dr. Bátori Katalin, Néhai Benda István, dr. Borkó László, Dalmai Árpád, dr. Dalmai Klára, Dobaini Ignáci Anna, dr. Düzsely Miklós, dr. Forgon Pál, Harsányi dr. Kerényi Katalin, Ignáci Gizella, Kis Imre János, dr. Koncz Lajos, dr. Lődár Györgyi, dr. Meisel Erzsébet, Sóver Otto, Sebi László, Szepesi Attila, dr. Szepesi György Antal, dr. Szőrös Mátyás és Tóth Antal József adományát, a Beregszászért Alapítvány, Beregszász megyei jogóváros önkormányzata, a Rákóczi Szövetség Beregszászi Városi Szervezet és Ukrajnai Magyar Hengitós Szövetség közreműködésével 2011. május 21-én avattuk fel a második Rákóczi Ferenc téren, ahol Esze Tamás 1703. május 22-én kibontotta nagyságos fejedelem zászlaját és felolvasta harcba hívó kiáltványt. Így módon Beregszász az egykori Bereg vármegye székhelye, bölcsője történelmünk egyik legdicsőbb szabadságharcán. A szobrot a Rákóczi szabadságharc 300. évfordulója és Esze Tamás születésének 345. évforduló tiszteletére állítottuk, a kárpátaljai és beregszászi magyarság megmaradása és újjászületése reményében. Köszönöm megtisztelő figyelmüket! Tisztelettel felkérem Szécsi Szabolcs urat, Tarpa Esze Tamás szülőföldje polgármesterét, és Gajdos István urat, Beregszász megyei jogóváros polgármesterét, hogy helyezzék el a Filmhelmüket. Gál Esztert, a nyíregyházi Kossuth Lajos Evangélikus Gimnázium diákját, aki kurusztalokat ad elő. Fordulj, kedves lovam, Lengyelország felé, úgysem jövök én már soha visszafelé. Szegény magyar hazám többé nem látható, nincsen olyan bánat, mint az én
reformátusa nevében Tóth István főkonzul és Félegyházi Péter koszorúz. Koszorúját Szécsi Szabolcs polgármester helyezi el. A Beregszászért Alapítvány nevében Dalmai Árpád a kuratórium elnöke, Sóber Ottó és Tóth Antal József kuratóriumi tagok koszorúznak. Beregszász megyei jogú város önkormányzatának koszorúját Gajdos István polgármester és Kics Gábor alpolgármester helyezi el. A Rákóczi Szövetség Nyíregyházi városi szervezete és a Sóstó-Sóstóhegyi Igrice Civil Egyesület nevében Dalmai Márta és Levicki Mihály koszorúz. A Rákóczi Szövetség koszorúját Runyó Józsefné és Ortudai Zsuzsa helyezi el. A szobor Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében élő állítatói nevében dr. Forgon Pál és Kis Imre János helyezze el koszorút. A Rákóczi Szövetség Beregszászi városi szervezete nevében Henkel Beatrix és Csobaja József alelnökök koszorúznak. Testvérváros önkormányzata nevében Színyei András alpolgármester, Alikné Éva és Kondek Zsolt képviselők koszorúznak. Szatmár-Németi Testvérváros önkormányzata nevében Kereskényi Gábor alpolgármester, Magyar Lóránt és Fogel László képviselők koszorúznak. Dr. Bacskai János, Ferencváros polgármester országgyűlési képviselő, Csádi Antal képviselő és Kül Lajos, az Aranycsapat Alapítvány elnöke koszorúznak.
és országgyűlési képviselők a szorulsz. Dr. Duzsely Miklós Beregszász szülötte és díszpolgára Koszorúz. Az UMDS városi szervezete nevében Fejfov József és Kromák András Koszorúz. Petőfi Sándor nyugdíjas klub vezetésével énekeljük el a Székely Himnuszt.
résztvevőnek viszontlátásra.